Szabó Richárd vagyok, győrbői belsőépítész, lakberendező. A családi házak, lakások, irodák, vagy éppen éttermek elkészítésével foglalkozunk, egyedi bútortervezéssel. A legutolsó projektem egy fiatal házaspárnak készült. Egy modern stílusú lakást szerettek volna. Az Artline X-re pont ez a jó, hogy megosztott monitoron mint az alaprajzot, illetve a 3D-s felületet is látjuk, mint méretileg pontos méretet tudok nekik adni, illetve a renderelt képek alapján látják is az elkészült projektet. Nekem nagyon tetszett ez az Artline Line program, sokkal könnyebbnek tűnik vele maga a tért bemutatni, át lehet járni, gyorsabb, mint a renderelő program, és sokkal látványosabb.